Nagyon jó. Jó. Ha most visz jó irányba a térkép, köszi. Nem értem, miért kellett ez fölgyalogoljak idáig. Nem már, tényleg? Teljesen... bazd meg, ezt nem hiszem. Na, erről beszéltem, mint térkép. Tehát, hogy miért? Üdvözlöm ismét a kedves VOD nézőket, vagy a visszatekintő nézőket. Értem ez alatt azt, aki nézte élőbe is, és most vissza is nézi. Jaj, közben meg megfulladok. Hova megyünk már? Miért kell állandóan két iskolaszám között ingázni? Na mindegy, legalább megismerjük a helyet. Vagy nem. Na, errefelé is elég rég mentünk. Ja, nem. Bocsi. What does it matter whether we even do our homework? I just want to be a baker on Carnaby Street. I don't think that even requires magic. As a muggle-born, I used to feel I had a lot of work to do if I wanted. Itt is vagyok, bocsi, csak már majdnem megfulladtam. Nyakra tekertebb kanyart nem is lehetett volna. Menjél már! Te mit toporzékolsz? Nézd oda! Hol a bánatban vagyunk már megint te? Ja, itt a sárkány. Ja, hát megyünk a megcsint bőrbe. Kösz. Jó lenne figyelni is néha, tudod. Aha. Beszélni kell ugyebár a Fitzger professzorral, pontosabban a portréjával. Kussolj, mert hát beszélek, hát nézd oda. Ezek a szellemek, te? Komolyan. Várjál? Itt van egy láda? Hol? Oh. Nice, kinyílt. Jaj. Ez komoly. Kösz. Hova az anyádba kerültem? Oh. Laci, ne legyél fogyatékos? Vigyél vissza! Kell nekem az a tekercs. És én ebből jöttem. Igen. Hát figyelj, ez is egy utazási módszer. És te hova viszel? Te máshova viszel? Hova hoztál? Itt is van egy béka. Wow. Te hova viszel? Ó, te ide szembe? Itt is van egy. Igazából nem kerültem messze nagyon a helyektől, csak... De várjál, ő hozott, igen. Most akkor megyek ezzel. Passzolnék amúgy, hogyha végül körbe dobálnának. Hú, ez elhozott valami chesthez. Titokzatos item. Jó, hát menjünk vissza. Amúgy is ez a küldi.
Ja, és az utolsó béka. Ja. Ho-ho. Figyeljünk, mint a szaró macska. Meg vagy. És azt hiszem már csak 6 darab kell ebből a szarból, kösz. Nem, ez így nem nyílik ki. Amenóba. Na nem baj. Én értelek, hogy... Ugorjál már, te szar. Érted, hogy az előbb... nem mondok inkább semmit. Miért a ládát mutatta, hogyha ide kellett jöjjek? Ezt árulja már el nekem valaki. Aha. Látott. De most nem lát. Ja, látott. Hű. Mi értem, milyen nagy kisugárzása lett ennek a köröknek. Csend már. Nézd meg, valaki mindig beszól. Hihetetlenek. Hello, megjöttem. Welcome back. Hello. Hello, Professor. I have news. Én mondtam, hogy hello. Goblins are looking for something. Hello. Another Hello. repository. Hello. They've built drills to help with their search. Most troubling. Are these repositories like the broken container I found at Rookwood Castle? They are. I fear we have no time to lose. Have a look at the map. Fortunately, the next trial is fairly nearby. Aha. It's Hogwarts. Igen. As you know, I was headmistress in my time. My portrait hangs in the headmaster's office. In fact, I witnessed Professor Black learn of your arrival. And I'll confess that I wondered about you. Wait, is the next trial in the headmaster's office? It is. I had hoped that when the time came, the occupant of that office would be of help to us. Unfortunately, this headmaster seems wildly unconcerned with anything but himself. You'll need to access the office while he's away. I understand. Very well. Be kell jussak az igazgató irodájába, amíg távol I shall van. meet you in my portrait there. Ez tök jó. Until then. Törjük be az igazgatóhoz. Nagyon fasza. Egyébként csak hogy jelzem, hogy tényleg kurvára minden útban van megint. Pöppet, lekapcsolom a kamerát, bocsi. A mikrofon az itt marad, nyugi. Csak helyet kell csináljak itt a dolgoknak, és a mikrofont ide fölborítsam. Anyám, barogas kétszer is, de tényleg. És kényelembe helyezem magam. Ki, hogy áll egyébként a karácsonyi ajándékokkal? Jelzem, jól, de mégsem. Tehát, hogy... Hogyha bárki olyan nézi, aki a listán szerepel, mint ajándékozók, bocsánat.
eskü megrendeltem. Egy ajándékon kívül, őt igazából az sem, tehát hogy egyetlen egy ajándék sem érkezett meg a megrendelt ajándékok közül. Nagyon örülök neki egyébként, ja nem örülök neki. Tehát, hogy tényleg egyetlen egy ajándék sem jött meg a megrendelt ajándékok közül. Egyetlen egy ajándék van meg, az nem rendelve lett, hanem én mentem el érte. Tehát, hogy örülök ennek a házhoz szállítós dolognak. Hihetetlen. Egyszerűen nem fér a fejembe, hogy 2023-ban ilyen nyögvenyelősen kell csinálni mindent úgymond. Tehát, hogy megrendeled december elején a dolgokat, és nem érkezik meg december elején. Vagy közepén, karácsonyig, érted? 23 nap nem elég rá. Úgyhogy valószínűleg szomorúak lesznek azok, akiknek készült a ajándéka. Nagyon sajnálom. Én igyekeztem. Bár ez gyenge kifogásnak hangzik, lehet, hogy tényleg az is. De én tényleg. Mindegy, hát figyeljetek, jó, később is hol, nem? Ez fog engem a kellő helyre vinni? Vajon? Nem, mi? Inkább az. Ne! Ez ijesztő volt. Na szóval. Nem. Az fog kelleni, nem ez fog kelleni nekem. Jézusom, miket csinál? Nem. Ez volt az? Legyen. Talán jól járunk vele. Most nézem. Na azért. Üzenet jól esett. Nem rossz a mikrofon, így sem. Amúgy, de majd át kell helyezzem szerintem valahogy másképp. Bár iszonyat volt, nem tudom, hogy. De úgyis jó. Kösz. Jaj, fel kéne menjek, de jó. Vadom, imádom ezt a térképet. Görítsünk le gyorsan egy korty kávét. Ez most ide nem kell. Lehet, hogy jöhet így ide. Ahogy, szuper. Ez meg így ide. És így hozzáférek a kávéhoz.
Azért nem sprintelek, mert egyszerűen lehetetlen itt bevenni a kanyarokat. Az iskolán belül. Látjátok, még futólépésbe sem egyszerű. Nem, hogy kanyarodva. Na mindegy. Gondolom ezt úgy senkit sem izgat. Na. Bocs, prof. Jó, még mert bemegyünk hozzá csevegni, visszateszem a kamerát. Úgyis vétenni kell most egy picikét. Hello, közben a fejem is visszaérkezett. I hope Professor Fig, the keepers have shown me where the next trial is. Has something changed? Lodgok and I have learned that the goblins are searching for another repository, like the one we saw at Rookwood Castle. And I discovered that they're building massive drills to help in their search. Professor Fitzgerald. Most mondja el neki, hogy találtunk egy tervrajzot egy hatalmas fúróról, meg hogy egy másik fajta óriát, ilyen energia vagy varázslat félét keresnek. He knew Miriam? They encountered each other at Rookwood Castle. És Lodgok ismeri a Miriamot, vagy kit. That's where she found the container. Akit most így hirtelen lemaradtam, hogy ő ki, de biztos egy fontos személy, úgyhogy nem gáz, hogy lemaradtam róla. Megoldjuk így is, nyugi. Aha. Azt mondják, hogy szinte bármit meg tudod nyerni, vagy mi? Believe it or not, it's in the headmaster's office. Incredible. Very well, you'll need the password to get past the stone gargoyle. The headmaster's house elf will know it. I don't know the headmaster's house. Kell majd valami jelszókővízköpőhöz. I imagine he's loyal to the headmaster. He is. So you'll need a disguise. Vagy egy álcára lesz szükség. Szuper. A polyjuice potion. You'll look and Polyjuice bájta. Tök jó. Faszal, akkor megint mehetünk bájtát keverni. Megint kellenek a hozzávalók. Szupi! Jó hangzik. Let's just say I felt the need to be prepared for anything after my fruitless trip to the ministry on his behalf. Now, time is of the essence. Drink up and I shall explain. A lényeg, most itt az idő a lényegre, hogy igyál. A 100 fülé főzet. És most mi vagyunk az igazgató. Hogy érzed magad? Jól. Convincing. I've taken the liberty of transfiguring your robes. As we discussed. És egyhamar nem felejtj el az ízét. Igen, ezt a Harry Potterben is megtudtuk. You might look for Professor Kagawa. Vagy pedig az első részben, igen. Tök jó. Unsuccessfully. I see. But what if Professor Black sees me? Leave him to me. I shall tell him where to meet a liaison from the ministry in Hogsmeade. That should give you plenty of time. Thank you, Professor. I suppose we'll meet again in the map chamber. It's rather strange to hear. Tehát, hogy az igazi igazgató nehogy rajta kapja őt, vagy bárki a két igazgatót, majd az öreg elcsalja, hogy találkozzanak valami roxorti genyó van, valami roxorti összekötővel. Szuper. Professor, a moment of your time, please. Professor, I was hoping to catch you. Places to be, Professor Sharp, places to be. Of course, sir. Only, you'd asked me about a particular potion, and well, I did? I did, yes. Well, spit it out, Sharp. I don't have all day. Probably best not to discuss it here, sir. Valószínűleg jobb, ha nem beszélünk itt róla. I assure you, Sharp, you may speak freely. Very well.
I've brewed the cure for boils you wanted. I can drop it by your office when it's convenient. Of course, yes. No need for all the cloak and dagger. Simply have a student deliver it. A student. Very well, sir, if you insist. I do. And thank you, Sharp. I just hope you've brewed enough for all my boils. Now, to determine which student gets the... I haven't time for any of you at the moment. None. None at all. Move aside. Mi van? Most megint rossz helyre jöttem? De jó. De úgy imádom, bazd meg. Kurva térkép. Stand proud, purebloods. The future is yours. I thought I heard the headmaster approaching. Na, menjél már. Részeg, én vagyok az igazgató, azt egy ajtón nem tudok átmenni. Hogy van ez? You call that a shine on those boots? Do better. Professor Black, how Yeah. are you, sir? Has anyone seen my ivory-handled hand mirror? Of course you haven't. A word? Professor Black, again, it is not too late to reconsider your decision regarding Quidditch. We could still have trials and a somewhat shortened season. It would be better than none at all. But the injury, Madam Kogawa. Professor, more than one student has taken a bludger to the head on our pitch. I dare say it knocked some sense into them. And they're fine now. The fact that it happened to be a pureblood, well, that's no reason to... What nonsense! That you would trivialize the health of a student over a silly game. A silly game? You are quite impressive. Silly game, azt ostoba játék. Dehogy is. A Quidditch nem ostoba játék. Magical games and sports at the ministry about you. Az az ostoba, aki azt mondja. Good idea. Jó, kérem csinálja. Én megengedem a Quidditchet. Parchment? Very well, I will, and with pleasure. And I spotted Scrope in the Great Hall. Seems to be avoiding me. I wonder why. Good day, Madam Kogawa. Jó, haladjunk tovább, mert nincs időnk ezekkel a lackokkal szarakodni. Speak with me, consult my secretaries or what have you. Now move along. Én értem, de hova lett? Hova? Basz meg. Menj a faszomba. És itt sem mutatja? Nem már. Scrope. From Scrope. Tudja meg a jelszót, tanulja meg a jelszót a Scrope-tól. Ettől? Hát, én megtanulnám szívesen a jelszót, bár teszem hozzá, hogy én rohadtul nem tudok semmit sem csinálni. Hol van a Scrope? De már! Hát bazd meg, így hogy találjon meg, hogyha nincs semmi? Nyomot vesztettem. Értem, hogy nem lehet nyitni, bazd meg, de... Jó, akkor bemegyünk valahol, azt meg leszarom. És most meg mutatja az utat, érted? Mert hülyét kapok.
Oké. Azért előfordulnak néha bugok. Professor, a word, please. Hello, Professor Black. Ah, Professor Weasley. How delightful to see you. Sir? I have you here. I wonder if I might De igen, nem ez a stílusa. with you about Professor Fig. Oh, very well. I've decided to give him a bit more leeway with his time. Leeway, Professor? Are you sure that's wise? I confess I do worry for his students. He's rarely here as it is. Ritkán itt van, úgyhogy... Well, yes. He's handling some official ministry business for me. I see. But sir, if I may, I am wary of how much time the new fifth year seems to be spending away from the castle, supposedly on Professor Fig's behalf. I've heard unsettling rumors of their escapades. Everything from sneaking into the Forbidden Forest to confronting Ranrock's loyalists and Rookwood's lot. What? Amúgy még jó, hogy nem az igazi igazgatónak mondja ezeket az infókat. Most nem azért. I mean, I shall keep an eye on Fig. You simply keep doing the wonderful job that you're doing. Simply wonderful. Thank you. But I'm happy to look into... Good. That'll be all, Weasley. I mean, Professor Weasley. Good day. A wonderful job. Leeway for Professor Fig. I shall remember. Na. That ought to give Professor Fig some breathing room. Wait until Master sees what a... Attention, students. I hereby decree that the Great Hall be forthwith scrooped. Oh, greetings, Master. Remind me of the password to my office. Oh, but Master made Scrope swear never to tell anyone, even Master himself. How dare you question me? I've a mind to give you a matching set of ears. Yes, sir. Of course, sir. Scrope begs forgiveness. Jó, ez már az ő stílusa. The Black Family motto, Master. Right. Basz meg, mi a Black Family mottója? Master does remember it. It's pure bloods forever, isn't it? Close, Master. Scrope thinks Master is indeed testing Scrope. It is always pure. Obviously. And, of course, as Master knows, in French. Yes, of course. I order you to pronounce it for me. Oh, but Master knows that Scrope's French is most pitiful. Oh, very well. Toujours pur. Ha! Thank you. Never speak of this conversation with me or anyone else. Of course, sir. Scrope shall try his best to keep out of Master's way. The Polyjuice potion's wearing off. I best get out of sight. Nem jegyeztem meg amúgy, basszus. Ez gáz? Valami törzsű por volt. Igen, szörnyű franciával ez most. Ez meg itt egyre többet böfög, tehát hogy... Ó, a faszom. Made it just in time. It's wearing off. Fig was right. I can't believe it worked. Now to speak the password to the gargoyle. Quest complete. Szóval, megvan a jelszó. A franciául jobban emlékszem rá, mint angolul. De amúgy valami blát volt a vége. Legalábbis én azt jelöltem. Nem tudom, hogy az hogy tényleg jó-e. Várunk egy picit, ameddig bedobja az újabb küldit. Aha! Nem kell ez. Fasz meg, de hülyén néz ki, geci. Tesem. Itt egy új.
9. Legyen az Impérió elsőnek. Collections. Jó. És akkor a bestiáknál meg... Quest. Te melyik? Ja? Aha. Jó, lett egy új. Ezekkel egész jól állunk. Vagyis nem. A main storyhoz kell még 6. Jó. Jó, nézzük meg a questeket. Aha, szuper. Tök jó. Igen, én ezt a bombárdásat csináltam. Na most meg lett egy új. Csináljuk meg először ezt a bombárdásot. Jó. It's me, Gareth. Do you have a moment? Na. Haladjunk már. Nem enged ott leugrani? Nem már. Annyira szar. Telibe bele a fába. De jó. Na, nézzük, haladjunk, lássuk. Ja! El vannak amúgy ezek a páncélos... Ezek a páncélosok. Amúgy... Jó, nem megyünk messze. Elméletileg. Menj már! Na! Hotboard! Furkász! Sárkány! Wow! It's magic! Excellent work today. Class dismissed. I take it you're ready to learn your new spell.
Persze. I completed your assignment, Professor. Én akarok, hogy új spell tanulni. Good. Spell. Now, this spell comes with a caveat. It should only be used when necessary. The exploding charm, as you might suspect, can hurt people. Hurt people. Use caution when casting it. Of course, Professor. I will hold you to that promise. Now, you must be precise in your wand movements. We don't want you blowing your Precíznek kell lennie a pálca mozgatásban. Nice and steady wand movements. Remember, the exploding Hogy van? A, X, B, B, A. Elsőre. Bombarda. Well done. Now, let us put it into practice, shall we? Go ahead and try it. Jó, már is. Betesszük ide. Egy pumpkinon próbáljam ki. Hát azon már nem fogom. Jaj, ott egy másik. Ó, anyád. Hű, haver. Az jó cuccnak tűnik. Hol vagy? Professor, might I have a moment? Yes. Keretek egy percet. Mi ez? Why are you interested in the magical beast? Tehát, hogy... Miért érdekelnek a legendás állatok? Are you considering some sort of profession in the field? Gondolkozik valami szakmán. A varázslatos legendás állatok lenyűgözőek. You do seem to engage well with the beasts in class. I believe that when choosing a path, particularly of a scholarly nature, one must take into account both one's enthusiasm for a particular subject, as well as how one may best serve the students to whom one is obligated to both inspire and teach. Of course, Professor. Hát ez a professzor inkább egy karriertanácsadó. I recall it quite vividly. It was the summer between my 6th and 7th years. I read in the Prophet about a wizard who'd been selling Occamy eggs and disappeared in the mountains near my home. I knew of the Occamy, of course, from my studies, but they are native to lands east of here, such as India. I wondered if it was possible that an Occamy could be so nearby. Hence, I went to find it. Egy Occamyt kéne megtalálni. Seems quite a challenge finding an Occamy in the mountains. It was. After a few days, during which my parents grew increasingly annoyed at my absence, I found what little remained of the wizard egg trader. He was near a tree hollow, and there, inside, was a nest with 7 silver Occamy eggs. What did you do with them? Nothing. Hát szerintem nem most fogom neki megkeresni amúgy ezt az Occamyt. Amúgy sem egyszerű az Occamykat megtalálni. Protective clothing, potion ingredients, even wand cores. Only poachers see the value in ending a beast's life for gathering. Azt hiszem térkitöltő testik van nekik. Azt hiszem ők azok. And moments later, the beast flew right over my head. Breathtaking. She then seemed to all but disappear as she shrunk to fit into the hollow. That sounds incredible. Indeed. I knew in that moment that I needed to understand all that I could about beasts and ensure that wizard kind learned to benefit properly from them. Now, I trust that I have answered your question.
You would do well to continue your study of beasts, regardless of your chosen path. Beasts and all that they provide will vastly improve your life, and perhaps one day even save it. I shall remember that, Professor. Thank you. Már is folytatjuk. Jó. Menj az utamból. Na. Most mehetünk a fő küldire. Na, be kell lépnünk az igazgató irodájába. Tehát, hogy be kell jussunk az igazgató irodájába. Már is intézik a dolgokat. Nyomassuk. Persze, amúgy fogadni merek, hogy a kastély másik felén van ez. Ó, hát hogyne? Az ott messze van. Az jó is lesz. Traveleljünk oda. Jó, van, befejeztem. Ja, egyébként szeretném felhívni a figyelmet, hogy december 18-án, azaz hétfő, azaz 18-a, azaz mi a faszom ez itten szemben. Ja, ezzel már találkoztunk egyszer, tehát, hogy azaz holnap 8 fok a várható időjárás, napos időnk lesz, úgy néz ki. Na, de nem mondhatok senkit sem az ilyenekkel, haladjunk szépen. Már megint lépcső hátán, jó. Aztán, milyen folyosó van itten, te? Hát erre még szerintem nem jártam. Legalábbis kurvára nem, de persze lépcső hátán, ez a vége még el is szétülök, így van. Hello. The gargoyle. That's where I need to speak the password. Toujours pure. Hát azt jól óra hangon mondtad. Na, beengednél már végre? Ne, lefele menjél, bassz meg. Ez a kurva kamerakép. Hát igen, ez ugyanúgy néz ki, mint ahogy kinézel. All thanks to Professor Fig's quick thinking. Now what? Approach the pedestal in the antechamber and read the book that appears. Very well. I suspect there will be more to this than reading a book. Your suspicions are correct. We shall speak when you are finished. Aha, tehát a srác gyanúja a helytálló. Ja, az vastat nem kell nekem. Először is. Revelio. Hopp. Ott a Tesla süveg. Hello. Itt is van valami, köszi. Az egy alma, az nem kell most. Jó hangzik, jó néz ki, nem ez. Itt van egy chest. Nézzük meg először ezt, és itt lent nincsen semmi, itt. Nincs, itt belül. Itt van a merengő. Jó. Megbeszéltünk mindent. Use. Hűha. Hűha. Hoppá. Beszélpontott a könyv. Tehát ez nem is Voldemort naplója.
Azaz Tom Riddle naplója. Ajaj. Mert hogy ekkoriban még nem volt Voldemort. Nem úgy Voldemort nem volt, hanem még Dumbledore sem, meg Grindelwald. És így pár Voldemort előtti sötét. Professor Fitzgerald, can you hear me? I am here. In this place, you may call me Neve. You shall be witness to a fable. Pay attention. Things are not always as they seem. Most tanulj leszünk egy mesének. Use the tools you encounter to find me. The first you will need is a cloak. Aha. In this place as in life, death takes many forms. Az sem rossz. Avoid each of them at all costs. De még hogy a felhők is ki vannak dolgozva, érted? Mi a franc? Jött a halál. Jaj, de jó. Nem tudom, hogy tudok-e varázsolni, tehát csak nem vesznek észre. Szerintem rossz irányba jövök. Mindegy. I need to time this just right. Persze, mert ez úgy működik. Hozzáértem, azt hiszem, de nem vette észre. Hát ez nagyon érdekes. Nagyon durva. Halál. Igen. A jó öreg halálkit megismerhettünk ugyebár a Harry Potter utolsó részeiben. Erre kell tovább mennünk. Le tudunk csapatni egy balost. Ladder. Perhaps they won't be able to find me if I go up there. Szuper. Nos, azt mondta, hogy harcolnom kell velük, nem jó. De hogy? A létrán fel? Igen. Szóval erre. Ide be. Nem, ide be nem. They're gone. For now. I need to get out of here. Ezt most meg kell fölmásznom itt a házra, megkerülni, hogy... Too many. I must cross this road as fast as I can. Rengetegen vannak, igen, és kurvára nem tudom, hogy engem megláthatnak-e, vagy sem. That's where I need to go, but I need to find a way past them. És néha olyan lassan mozog. Érdekes. De megmozdulnál már, bazd meg, azért ne csak gyökkettővel menjél. Lehetné néha gyökkedjel is. Nothing this way, but more danger. Szerintem ez csak még több veszély. Biztos van más mód? Hogy? There's no getting past them that way. Jó. Haladjunk tovább.
Nem haladunk tovább. Fölmászni nem tudok. Ja, ide kell bemásszak. Close tight. No way but forward, I suppose. Ez egy potion lenne. Jaj, de jó. Ó, jó pofa. Ez a kis jelenet. That's the way forward. Most átszázom magamat ilyen feketének, mint ők. Láthatatlanná tévő köpeny. Mégpedig az a fajta láthatatlanná tévő köpeny szerintem, ami a halál könteséből van, vagy köpenyéből van. Vagy nem tudom, merre kell menjek, bazd meg? Azt se tudom. Jó irányba megyek egyáltalán? Hallod-e? Hát... szerintem erre nem. De arra sem jó. Erre? De ott nem tudok menni. Be ezen az ajtón? Nem be az ajtón. Itt a résen? Nem. Hát bassz meg, merre? Keci? Nem áll? Ó, bab meg, hát tovább kell menni egyenesen. Bab meg, nem mondok semmit. Tényleg. They can't see me at all. I can get closer to them. Nem menj már neki ennek az oszlopnak, az meg. Jó, most a halál sem lát. This is the way forward. Finally free. Now where are you, Neve? You have outrun death thus far, but have yet to find me. Keep searching, but this time you will be unable to hide. Wield the wand you see before you. Do not squander. Megelőzted a halált, de még nem találtál meg. Folytasd a keresést, de ezúttal nem fog... Mit nem fogok tudni? Ja, nem fogsz tudni elrejtőzni. Jó, hát... Nem tudok mit tenni, főleg, hogyha sprintálni se tudok, hogy pláne nem fogok tudni elrejtőzni, sem futni, meg ilyesmi. Mr. Rand. Oh, podzapáca, hello? Halálerek héj. I've never felt such power. Ez a 7. volt. Azt hiszem. 7H volt. Ugyanúgy. És a halhatatlanság kövét is látni fogjuk? Mert igazából ha azt nézzük, most kitről befele haladunk be. Ugyebár mi is a halálerekhéjnek a logója, úgymond a mintája. Egy háromszög, benne középen a háromszög, egy előszárú háromszög, és középen úgymond megfelezi a podzapáca motimumja, és egy kör van még benne, ami az összes oldalt érinti. Azaz röviden, a háromszög a láthatatlanná tévő köpeny, ami a halálnak a köpenyéből van, ezért nem látják úgymond sem a varázslók, sem az emberek a halál közelettét, a mítosz szerint. A pereverfülvérekei volt a dolog. A második a podzapáca, ugyebár ami a használóját legyőzhetetlenné teszi, bárki is legyen az.
Jó, most tudunk varázsolni. Aha, de csak ezt. Tényleg durva ez a varázslat. És hogy ugyebár van a bölcsek köve, ami megajándékoz még egy élettel, úgymond. Tehát, hogy feltámaszt egy halottat hamvadékából. It's fighting time. See, it's a fighting time. Ez nem tartott sokáig. Ez sem. Ó, még XP-t is kaptam érte. Szuper. Ó, az anyád. Mennyien vagytok még? Komolyan. Szuper, na haladjunk tovább. Ó, jó, most már tudok sprintelni. És csak ezeket a varázslatokat kaptam meg. És nem tudok varázslatot állítani, úgyhogy ezekkel a varázslatokkal kell beérjem. Gondolj bele, ha ezen csak ilyen Wingardium Leviosa, meg a Reparo, meg az ilyenek lennének, hát eléggé szarul jártam volna akkor. A Revelio-t nem használhatom, vagy ez most itt az effekt eddig is? Most le kell győzzem a halált? Ezt ugye nem mondod komolyan. Jaj, de jó. Tényleg estettem egy alaptámadást a izé ellen? A halál ellen? Bátor cselekedet.
Mennyien vagytok még? Na, ez az. Megijesztettem a halált. Nagyon kemény. Hát jó, itt nincs mit összeszedni. Szuper. Végül is mondta? Csajsző, hogy nem fog tudni elrejteni most a haláltól. Hát nem baj, megoldottam. A simple stone. This must be for me. Mhm. Jó.